Sziasztok! Actiref 48 vagyok, és itt van mellettem Sziszka 11. mai videónkban Sziszka 11 nincsen fenn, de itt van mellettem, nem ment el, itt van mellettem, mert ugye nem otthon van, hanem itt van velem, és nem Skype-on beszélgetünk, hanem itt. Amennyiben láthatjátok, nagyon-nagyon megújult a házunk, igaz? Ja. És az előző csináltunk egy videót, és valahogyan sikerült letörölnöm, úgyhogy elmaradt, úgyhogy ez már második videónk lesz, ami hányadik rész? Ez már a harmadik része lesz, igen. Ez lett volna a negyedik. Igen. Szóval így csúsztunk. És van nektek egy meglepetésem. Majd a házat is picit megmutatom, és megmutatom, hogy mi az ott, az a szerkezet. Világító. És van nektek, ezt a figyelmetekbe ajánlom. Csak ők már lehet. És van egy meglepetésem nektek, mégpedig, amíg ti távol voltatok, volt egy birka családunk, amit ide levezettünk, de az előző videóban nem ilyen színük volt, vagyis nem voltak így megnyírva, mint bámusz. A Sziszka megnyírta őket az előbb, és most nagyon rondák. Baj, vagy és a bányánk is természetesen nagyobb lett, és mélyebbre mentünk. Találtunk 6 gyémántot, amiből csináltunk ugye felszerelést, és ilyen csákányi kard. És nagyon elnézést kérek, amikor ilyen tehát ilyen hülyén kameráztunk, mint például az első 2 videónkban, ez mától meg fog szűnni, úgyhogy mától csak ilyen videóink lesznek. Az, hogy így kilátszik az egész háttér, képernyőn kívül is. Igen. Fal, szóval, fal, igen. A kamera. Tehát mától ilyen lesz. És még egyszer nagyon-nagyon elnézést szeretnék kérni a beszédért, hiszen szerintem nagyon halk lett az egész videó. Nem tudom, ti mennyit hallottatok belőle, de én úgy hallottam, hogy nagyon... Itt van ugye a lávást rész, nem nagyon halk. Ja, mi is úgy hallottuk. Annyi előrébb, még előrébb, és ott mennyi ilyen, jobbra. Még jobbra. De hol? Ott. Itt. Aha. Ja. És itt ugye itt van a kis lávásravacskán. Igen, szóval ezt is felfedeztük, ezt a részt. És az előző részben ezt nem mutattuk meg, vagyis de... én másképpen mondva. Igen, te. Itt is tovább bányáztunk. Itt is tovább bányáztunk még, és ahogy elnézem, ennem is kell, mert mindjárt haldokolni fogok. És de raggolok. És akkor a mai részben az lesz a fő téma, hogy folytatjuk a pályánkat, amit már mindjárt elmondom, hogy hol van, és mi az. És akkor visszamentünk, és akkor